Én egy nagyon pici tanyából indultam el ide Budapestre. Ez úgy kezdődött, hogy én mesemondózni jártam már 8 éves koromtól, és mivel középső gyerek vagyok egyébként, és létezik a középső gyerek szindróma, ezért nagyon élveztem, hogy a színpadon mindenki rám figyel, és nekem tapsolnak. Innen jött az ötlet, így a belsőmben jött ez az érzés, hogy akkor én színésznő szeretnék lenni, és már nagyon korán tudtam, hogy milyen középiskola vezet ehhez, az úthoz, és hogy mit kell tennem. Kb. 10 évesen már tudtam, hogy a Nagykállói Korányi Frigyes Gimnáziumba fogok tovább tanulni, ahol drámaszakos leszek. Találkoztam Bodanovi Emiliával, aki a találkozásunk után 1 évvel fel is hívott, hogy megrendezi a Független Színháznál az első darabját, és azt szeretné, hogyha én lennék a főszereplője. Fogtam a kis cókmókomat, ami egyébként nem volt sok, kb. 1 bőrönnyi cucc. Feljöttem, és elkezdtük a próbafolyamatot, és én tudtam, hogy nem szeretnék már visszamenni. Szóval itt ragadtam, és elkezdtem a Független Színház produkcióiba bekapcsolódni, visszakapcsolódtam a Karaván Színházhoz is, és azóta így minden megy magától. Aztán amikor Budapestre költöztem, az is egy nagyon hirtelen döntés volt, de tudatos. Amikor felköltöztem, akkor így az volt, hogy a nővérem akkor egy kis szobában lakott, és ilyen nettó 20 négyzetméteren kellett ellennünk a próbafolyamat végéig kettőnknek. Nehéz időszak volt, de tudtam, hogy nem tart sokáig. Amikor elkezdtem a Független Színházzal dolgozni, és az ottani emberekkel, akkor így annyi magabiztosságot és annyi erőt kaptam, hogy így mindenféle jövőkép az így elkezdett kialakulni az én szememben, hogy miket lehet csinálni, hogyan lehet előre menni, mennyi mindent tanultam, és egy próbafolyamat alatt, ami akkor a Cinka Panna volt, az így azt éreztem, hogy tényleg ez a környezet az, ahol megtanulhatok profin játszani. Pénzem nem sok volt, lakni nem nagyon volt hol, de nagyon örülök, hogy ezt így megléptem, és nem is gondolkodtam sokat rajta, és aztán így minden elkezdett kialakulni. Az első munkám a Cinka Panna boszorkánycsárdás volt itt Budapesten, amit Bodanovi Emiliával, és egyébként egy nagyon profi zenész csapattal és a Pásztor Mátéval csináltunk. Volt az 56-osok, ami az 56-os roma hősökről szól, ami szerintem így nagyon-nagyon sokat dobott azon, hogy hogyan viszonyuljak a nézőkhöz, mert az előadás úgy néz ki, hogy ez egy akciószínház, és nem nézőink vannak, hanem résztvevőink. És erre a Szegedi Tamással a próbafolyamat az nem klasszikus értelemben vett próbafolyamat volt, hanem tréningezés, és ehhez hozzá tartozott az is, hogy az utcára kimegyünk, és vegzáljuk ott a járókelőket, és nem tudom, ilyen nonverbális jelekkel rávesszük őket arra, amit éppen szeretnénk. Ami ugye nagyon fontos, hiszen én Szabó Ilonát kócost jelenítettem meg az előadásban, aki, mint tudjuk, vagy nem tudjuk, én előtte nem tudtam, de hogy így egy ilyen forradalmár lett, így 2 nap alatt. És nagyon érdekes volt a Cinka Panna után azt megtapasztalni, hogy mennyi roma hősünk van, akikről egyébként nem tanítanak az iskolákban, nem tudunk róluk, de mégis ott vannak, és a budapestiek ezt tudják. És hogy ők tudnak ezekről az emberekről, ráadásul színházban meg is jelenítjük őket. Meg kellett birkóznom mondjuk azzal, és úgy éreztem, hogy kihívást jelent a cigányságom. Ahonnan én jövök, ott azt jelenti cigánynak lenni, hogy ki vagy közösítve, és ahogy elkezdtünk próbálni, elkezdtem bekerülni a most már szinte családias környezetembe, akkor egyre jobban éreztem, hogy azok a dolgok, amik engem gátolnak abban, hogy magabiztos legyek, vagy határozott, ahhoz nagyban hozzájárul az, hogy a cigányságomhoz én hogyan állok, és hogy mennyire nyomom el. Nem elhanyagolható számomra a Kaméleon lány című előadás, ami egy monodráma, ami kihívás volt olyan szempontból is, hogy Emiliától vettem át. És nagyon furcsa érzés volt, hogy aki egyszer tanított, most átveszem azt az előadást, amit ő játszott. Sok olyan momentum van az előadásban,
amit hogyha játszom, akkor nagyon tudok töltekezni saját magamból. Van a vidéki, városi kontraszt, van az, hogy jó cigány, vagy nem vagy jó cigány, kicsi szerelem, kicsi pimasság, kicsi humor, ami így mind egy ilyen kis fűszer jelenik meg az előadásban, és nagyon nehéz volt ezeket így megjeleníteni. És még itt is nagyon nem hittem el, hogy ezt én így játszhatom és átvehetem Emitől, amire Tominak az egyik kedvenc mondata mindig a fülemben cseng, hogy nagyon sokan 100 pecabotot is belelógatnak egyszerre abba a bizonyos folyóba, amiben a lehetőségek vannak, és vagy kifognak vele halakat, vagy nem. És te, Farkas Ramóna, kézzel fogtál ki egy aranyhalat. Én azt szeretném üzenni azoknak a fiataloknak, akár cigány fiataloknak, akik a színházat választják a pályájuknak. Ugye sokan mondják, hogy alázat kell ehhez a szakmához. Ez jelentheti azt is, és számomra egyébként ezt jelenti, hogy alárendelem magam ennek az egésznek, de mégis úgy, hogy önmagam tudok maradni. És szeretik azt, aki vagyok. Szóval lényegében az üzenet az, hogyha ezt tűzik ki így célnak, akkor menjenek előre, ne foglalkozzanak a körülményekkel, mert valahogy az álmok mindig utat törnek. Roma Heroes! Survival!